Látszik, hogy a szigetelésből ilyen trehány módon jönnek, valószínűleg itt van a kapcsolószekrény, tehát itt több villamos kábel jön ki, tehát ilyen módon van megoldva villamos tápellátás, meg a villamos bekötés. Kicsit trehány módszer, de hát ez van. Itt vagyunk a saroknál. És ami nekem az aggályom, hogy itt ez meglehetősen kicsi. Tehát ahová világítok be, ott van az a terasznak a tűzfala, amiről terveztük, hogy behozzátok a kábelt plusz a csövezést. Ide bemászni, hát elvileg lehet, de nem túl kényelmes szerintem, tehát ekkora luk van. Hát a méreteket azt nem tudom most nektek megmondani, vagy neked megmondani. Minden esetre látszik, hogy itt eléggé alacsony, és úgy kell bebújni, tehát éppen be lehet bújni oda, de egész biztos nem kényelmes. Tehát ez az a tűzfal, ami szimpatikus lett volna első körbe. Ugye ahová világítok most távolra, az a bejárat felüli tűzfal. Itt valószínűleg nagyobb a távolság. Másik alternatíva, ahol följöttem, ez pedig a hálószoba felüli rész. És amint látjátok, itt ilyen deszkák vannak lefektetve erre a szigetelő anyagra. Tehát lehet, hogy érdemes úgy készülnötök, hogy hoztok még magatokkal plusz pár ilyen deszkát, amin tudtok közlekedni, mert itt a Rossz tudja, hogy vannak egyáltalán kereszt támasztó gerendák, tehát a gipszkarton az biztos, hogy nem bírja, hogyha itt félre léptek egy kicsit. Úgyhogy ez megint egy lehetőség, csak itt a távolság nagyobb, ezt meg fogom mérni. És látjátok, hogy itt jönnek ki ezek a mindenféle kábelek, ezek a villamos kábelek rettenetesen trehány módon megcsinálva, de hát végül is igazából innentől kezdve nem sok jelentősége van, hogy vezetitek el a villamos kábelt, vagy magát mi a túrót, a részcsövezést. Hát az egyik lehetőség az, hogy itt oldalt tudjátok rögzíteni. Itt ez fém, tehát maga a vászszerkezet az acél. Ilyen ívelt acélrudak vannak, és van végig egy ilyen fa burkolata, azon van kívül a valami szigetelés plusz a pala. Na, tehát nekem meg ez az aggályom, ez a kis sarok, hogy itt be lehet egyáltalán bújni. Tehát elvileg, hogyha megfúrjátok, és nem kell oda bemenni, hanem lehet dugni. Tehát egy hosszú rúddal kidugható végül, és hogyha nem kell bemászni, nem csak végigvezetitek itt ezen a lukon, akkor elvileg megoldható ezen is. De hát nem tudom, tehát elvileg úgy meg lehetne oldani szerintem, hogy a másik oldalról behúzni szigetelőbe a csövet és átdugni egyszerűen, tehát úgy, hogy nem másztok be. Ez egy ilyen néhány méteres távolság, szerintem ezt meg lehet így csinálni, hogy átdugjátok ezt a csövet plusz hozzá kötegelve a villamos kábelt, a részkábelt. Megpróbálom így mutatni, ott a távolban látszik, hogy itongból van fölfalazva. És fázni nem fogtok, tehát szerintem kardigánt, pulóvert ne hozzatok. Egész biztos, hogy nem fogtok kicsit se fázni itt fönn. Hát itt ilyen görnyetten lehet közlekedni, tehát meleg van, de cserébe nem túl kényelmes. És akkor itt a lejárat, ugye? Ez a hálószoba felüli terasz, tehát párommal beszéltünk róla, hogy akár ide is el lehet, amit praktikusnak találtok. Úgyhogy ennyi.